Háromdimenziós képeket lát most a 12-es Németh Péter, ezeket próbálja megérinteni. A TDK-s tandjánál lehetett kipróbálni ezt a speciális szemüveget. Itt vannak elrejtve úgymond képek, és azokat látom, és ki lehet nagyítani is, kisinyítani, meg lehet fogni a tenyeredbe, és ez nagyon élethűnek látszik. Több nagyvállalat adott ízelítőt a gyár működéséből az Eltesek aulájában. Izgalmas feladatok, látványos bemutatók fogadták a fiatalokat az egyetem épületében. Ezen az estén most főleg a műszaki és a természettudományi területekre fektettük a hangsúlyt, hiszen azt látjuk, hogy a műszaki és a természettudományi területek iránt egy kicsit csökken az érdeklődés a fiatalok körébe, ezért mi azt gondoltuk, hogy kedvet szeretnénk nekik hozni arra, hogy ezen a területen tudjanak tovább tanulni, esetleg ezekben a tudományokban tudjanak elhelyezkedni. Az egyetem kabbala figurájától még ölelést is kaptak az érdeklődők, de a Hőmanóval is lehetett találkozni. A Szombathelyi Tervfőszolgáltatónak van egy Zöldülj velünk nevezetű programja, amit talán már ismernek is a nézők. Hosszú évek óta dolgozunk rajta, hogy minél több ismeretet tudjunk átadni a város lakóinak a távhőszolgáltatásról, a környezettudatosságról, és megragadunk minden olyan alkalmat, ahol meg tudunk jelenni. Képeket kellett kirakni a cég ajándékaiért. A legtöbb helyen ajándéklufival gazdagodtak a résztvevők, de itt például a víz erejével kivágott logós kulcstartót vihettek haza a Műszaki Intézet egyik laborjából. A sporttudományi tanszéken is ügyeskedhettek a kicsik és az egyetemi hallgatók is. A kutatók éjszakáján már negyedik alkalommal veszek részt, és minden évben találok olyan programot, ami nagyon jó és kifejezetten érdekel. Most a kedvencem a sport szekcióba az erőplatón való részvétel, hiszen mint sportszakos hallgató nem nagyon juthatunk hozzá ezek használatához, és itt kipróbálhatjuk. Most először bekapcsolódott a kutatók éjszakájába az E-épület is, ahol pszichológiai témájú előadás zajlott. Ez a demonstrációs célú videó akkor készült még, amikor jelenléti módon zajlott az oktatás a tavalyi évben, és sikerült egy klasszikus fejlődési élektani kísérletet óvodások bevonásával elvégeznünk, és ebben a hallgatók nagyon aktív tevékeny szerepet töltöttek be, és ezt szeretnénk most a nagy közönségnek bemutatni. A maszk használatot és a védettségi igazolványt kérték az épületben a kutatók éjszakájára látogatóktól, talán emiatt is voltak a szokásos 900 nál kicsit kevesebben, ezúttal mintegy 500 érdeklődő érkezett.